2011. májusától 2012. januárjáig. A projektünkben diabéteses betegek, cukorbetegek vettek részt. Több mint 120 beteg került bevonásra 9 hónap időtartam alatt, és az ő méréseiket követtük és folyamatosan elemeztük. A projektünkben összesen 5 kórház vett részt: Mátészalka, Fehérgyarmat, Kisvárda, Vásárosnamény és a Nyíregyházi Jós András kórház. Ezen betegeket láttuk el mHealth eszközökkel, mobil vérnyomás és vércukormérő eszközzel. Gyakorlatilag a betegeink vérnyomását, vércukorértékét folyamatosan követhettük. Nem 3 havonta vagy havonta látta csak a kezelőorvos a betegek vércukor-vérnyomás értékét, hanem folyamatosan. Abban az esetben, hogyha bármilyen apró eltérés mutatkozott a mérési paraméterekben, be tudtak avatkozni, ami igazolta későbbiekben a feltételezésünk helyességét, csökkent a betegek hemoglobin A1C1 értéke, csökkent a betegek vérnyomás értéke, kevesebben kerültek kórházi felvételre, ami a kórházi napok számának csökkenését eredményezte. Úgy láttam, hogy a betegek kortól függetlenül, tehát akár fiatalabbak, akár idősebbek voltak, nagyon szívesen vettek részt ennek az eszköznek a használatában, és viszonylag könnyen is elsajátították a működését. Nagyon jó volt használni ezeket a készülékeket. Ez a berendezés az én értékeimet elküldte. Ez arra jó, hogy az én orvosom és ez a cég állandó jelleggel tájékoztatva van arról, hogy nekem milyen paramétereim vannak, és ha valami gond van, akkor mindjárt lehet közbelépni. Még visszaajánlnám magamnak is további használatra, de másnak is szívesen ajánlom. Igen, nagyon egyszerű. Adott azt, hogy van egy bizonyos számú cukorbeteg, akiknek folyamatosan nő a száma. Ezzel gyakorlatilag az orvosi létszám, illetve a cukorbeteg ellátóhelyeknek a létszáma nem fog tudni lépést tartani. Tehát a hagyományos formában gyakorlatilag kivitelezhetetlen lesz akár 10 év múlva is már a cukorbetegeknek a gondozása. Tehát mindenképpen valami új alternatív utat kell találni, mert akkor a diszkrepancia van a beteg és a ellátói helyek száma között, hogy ha ezt valami időtakarékosabb megoldásra nem tudjuk megoldani, akkor nem fogjuk tudni ellátni ezeket a betegeket. Rengetegen szenvednek az orvosok is és a nővérek is az informatika hiányától. Azzal, hogyha informatikai eszközöket tudnak az ellátás során adatbevitelre használni, azzal megkönnyül a munkájuk, betegágy mellé tehető, bármikor visszakereshető, átlátható, ezen adatok rögzítése után bárhol máshol megfelelő adatbiztonsággal felhasználhatók, tehát a beteget követik az adatok. Naplóba vagy naplóból kimaradhatnak bizonyos eredmények, az elektronikus úton pedig, amit a kedves beteg megmért, az biztos, hogy átkerül a rendszerbe, és előttem megjelenik a felületen. Véleményem szerint egy felelős vezető egy egészségügyi szolgáltatónál elsődlegesnek tekinti az informatikai ellátást és az ilyen jellegű informatikai bővítés lehetőségét. Későbbiekben meggyőződésem, hogy az egészségügyi kormányzatnak is ez a célja, hisz költséghatékonyságot fog eredményezni. Időspórolnak mind az orvosnak, mind a betegnek, eltüntetik a távolságot tulajdonképpen. Rengeteg beteg azért utazik 50 kilométert, hogy egy vérvételt, egy ilyen eredményt megkapjon, illetve utána ez egy szakvéleményt kapjon az orvoskollégától, amit ugyanilyen rendszerre gyakorlatilag utazás költségmentesen meg lehetne, szinte egy minimális költségen meg lehetne oldani. Ezt a mobil health technikát kiválóan fogjuk tudni alkalmazni a magas vérnyomás, illetve a cukorbetegség gondozási periódusaiban, és nem elképzelhetetlen az sem, hogy olyan betegek gyógyszeres beállításainál használjuk ezt a technikát, amit eddig benfekvő betegként kezeltünk, természetesen a háziorvos aktív segítségével.